Apa, figyelj! Te azt mondod rég, én azt mondom most. Az jó, hogy minden elektromos. Azt mondod régen minden másképp működött, hogy mi elveszünk a sok elektromos cucc között. De a ceruzás kazetta, hagyjuk már, ez nem pálya. A Spotify-on fent van a világ összeszám. Nem recseg, nem nyúlik, a minőség tiszta. Miért sírnám én a 80-as éveket vissza? Ti a sárban ugráltatok, oké, én ezt értem. Én az ilyen hülyéket inkább YouTube-on nézem. Azt hiszed, hogy zombiként a monitort bámulom. Lehet épp egy kódot írok és a jövőnket átírom. Nektek még a lépcsőház volt, ott meséltettek egymásnak. Mi pedig két kattintással üzenünk a világnak. Nem vagyunk mi érenek, csak tökre más a ritmus. Nektek van a nosztalgia, nekünk algoritmus. Ti a főkét kerestétek apróval a zsebben. Nekem itt van mindenki egy csoportos chatben. Még hogy régen jobb volt, ez nézőpont kérdése. Ez a hülye duma csak az égen etetése. Annó titeket is sokat osztottak a szüleitek, hogy a tévé előtt ültök, amikor csak tehetitek. Elromlik a szemed, vagy hogy tiszta hülye leszel, ha a béna műsorokból bármit is átveszel. De mondd, hogy nem így volt, ebbe biztos vagyok. Tőled én ma ugyanilyen baromságot kapok. Nem teszem el a telefon, ne cseszeges ezért. Ez is olyan dolog, mint a korosztályod nem ér. A kijelző nem fal, hanem híd, amin átkelünk. Ti boomerek nem tartatjátok az iramot velünk. Mi ezen keresztül tartjuk fenn a kapcsolatot, ahelyett, hogy a lépcsőházban lebontjuk a vakolatot. Nem kell nekünk összejárnunk, elég csak egy headset. Persze nektek X-eseknek ez sem nagyon tetszett. Nektek a csend kellett, nekem az inger és a zaj. Lelaktátok a bolygót, mégis kivel van a baj? A fenntarthatóságot azt teszik-e vagy isszák? Kérdezitek naivan, ha ez szóba hozzá. A globális felmelegedést homofóbként kezelitek. Nincs közöttök hozzá, ti mossátok a kezeitek. Milyen jövőt szántok nekünk, gondoltok ti erre? Mi vár vajon 100 év múlva eme csodás helyre? Még hogy régen jobb volt, ez csak ti hajtogatjátok, hogy megváltozott minden, el kell fogadjátok. Órákoztat, lapoztatok, ha valamit nem tudtatok. Nekünk néhány kattintásra le is jönnek az adatok. Átalakult ez a világ, meg kell értenetek. Nem tanítnak semmit a régi történetek. Ti a múltat nézitek, én a jövőt szeretném. Biztos megmentene, ha a telót letenném. Mondod, hamis a szabadság, amit a feed ígér. Mondod, hogy ez minket örök kárhozatra ítél. Biztos így van, hisz a GPS is tönkre tesz minket. Elbutulunk attól, hogy csak beadjuk a címet. Csak ülünk a szobában és nyomjuk a Fortnite-ot. Ti meg 10 évesen már az első cigit szívtátok. Sokat bandáztatok, ment a spangli, ment a bio. Melyik apa ne szeretné, hogy itt tegyen a fia? A naplemente tényleg szép, megosztom és láthatod. Ti meg egy fényképre 3 hetet vártatok. Tegnap ütem már nagyon lassú nekünk. YouTube-on egy podcastet is felgyorsítva nézünk. Sajnálod az éveket, amik elszaladnak. A mi emlékeink örökre a felhőben maradnak. Még hogy régen jobb volt, ti ezt így látjátok. De azért a jó posztokat ti is lájkoljátok. A ChatGPT-t ti is egyre többet használjátok. Ahelyett, hogy még mindig egy könyvet felcsapnátok. Telefonot pittyenését te is mindig hallod. Jöttök velünk ti is, még ha be se vallod. Nem kell a heverő, kell a térerő. Nem kell a por, csak egy jó processzor.